A takarítónő szabadnapja Petri Györgynek. Holnap nem kell 5-kor kelnem, szabadnapom lesz. Az óra csak 6-kor csörög. Fölteszek egy kávét, elszívok egy cigit, lezuhanyozok, és meghallgatom a 7 órás híreket. Aztán kitakarítom a lakást, mert mint lépcsőzugán a pormacska, gyűlik puhán a korszak macska. Dicső Zsoltot, ha nem is verseink keresztül, de össze nem téveszthető szakálával majd mindenki ismeri, legalább látásból. De számosan vannak, akik az elmúlt évtized alatt olvasták verseit is. Ezúttal az utolsó közel 1,5 évtized által a legjobbnak ítéltek kerültek egy gyűjteményes kötetbe. 16 éve jelent meg az utolsó felnőtt kötetem. Egy jó része az idő alatt megjelent versekből áll. Folyóiratokban, antológiákban itt-ott megjelent. És hát minden kötetembe beteszem azt a 3 szerelmes verset, amit én nagyon szeretek. És a többi az pedig eddig még meg nem jelent mű. Elkezdtem én ezt összeszedegetni, de hát aztán az elkésni sohasem késő jeligére, úgy mindig félretettem. És most egy pár hónappal ezelőtt a kiadó kérdezte, hogy hogy állunk. Mondtam, remekül. És nekiálltam és összeszedtem. Úgyhogy hát én is benne vagyok persze, megjelenni jó, és a kiadó is. Én a mindig átírnám típus vagyok, mondja Zsolt. Sok olyan vers született, amit néhány évvel utána már egészen biztosan másképp fogalmaznék meg. És most, hogy átnéztem a régi verseket, sokszor fogott el a vágy, hogy meg is tegyem. Hát nyilván ma már nem teljesen úgy gondolnám. Egy részét. Egy része persze az örök, mint a nyomorúság, de azért úgy mindig változtatnék. Ma már néha furcsa átolvasni, hogy akkor vajon mire is gondoltam? Mi is volt az, ami inspirált? De hát örömmel olvassa az ember, ha megjelent. Akkor már boldog. Persze, amikor másodszor olvasom, akkor már benne van a kis ördög, hogy hát lehet, hogy nem is így kellett volna. Most, hogy a kötetet állítottam össze, és akkor kitaláltam egy tematikát, hogy akkor lesz 7 fejezet, és fejezetenként 10 vers, mert milyen jó lesz, mert akkor minden nap elolvas az ember egy fejezetet, és akkor egy hét alatt kivégezte a kötetet, aztán rájön, hogy még egyszer jó lenne átolvasni, és ahogy rakosgattam össze a verseket, akkor ugye eszembe jutott, hogy valami volt itt, és akkor elkezdtem keresni a jegyzetek között, és volt egy pár, amit befejeztem, tehát gondolatok, vers, csírák, és ezek úgy beértek, bekerültek a kötetbe. Ez biztos a gimnázium fizika matek tagozatban ennyi maradt meg, hogy 7x10 az 70. És én nem sokára 70. De ez csak úgy most jutott eszembe, de fogalma nem volt, ez csak éppen összeraktam az első fejezetet, utaztam a buszon fejezetet, a sárga 6-os helyi járat, és abból pont 10 vers volt. És akkor gondoltam, hát akkor a többiből is biztos jó lesz, ha 10 lesz. És hát sokat nem kellett ezen dolgozni, inkább kihagyni kellett, hogy 10-ek legyenek. Meg hát gondoltam, hogy 70 az elég egy kötetben. Külsőre mondják a hozzám közel állók, nem sokat változtam azóta, hogy az előző kötet napvilágot látott. Vicceli el a kérdést a korról és a változásról. Hát persze, így közel a 70-hez az ember mások mindent másképp gondol, vagy másképp tenne. Biztos, hogy változtam sokat. 16 év azért az egy jelentős idő egy ember életében, még az enyémben is. Hát nem tudom, ezt az ember nem gondolja végig. Isten igazából az ember nem hiszem, hogy ezt követi, ezek csak úgy születnek. Nyilván az éppen akkori állapot, gondolataim, helyzet alapján, de persze hát végig lehet, időnként úgy elő szoktam menni a régi köteteket. Most, hogy ez megjelent, belővettem az elsőt, mert 30 éve jelent meg. Hát nagyon más. Nagyon más, így 30 év távlatával. Akkor talán még egy kicsit, még ennél is bohémebb volt talán, vagy nem is tudom. És biztos ez a korral, mint a jóbor. Kicsit komolyabbak.
vagy több a komoly. Persze az abszurd az mindig elkísér, azon változtatni nem tudok, nem is akarok. Nyilván, de igen, vannak egész komoly versek benne, ami nekem kicsit szokatlan, hogy ennyire komolyan fogalmazni meg a dolgokat, mert az abszurd az mindig is jobban tetszett, hogy kapsz egy jó röhögés poénnak tűnő dolgot, aztán utána ugye eszedbe jut olvasván, hogy hú, ebbe volt valami, még egyszer el kéne ezt olvasni. Most vannak olyanok, amin nem feltétlenül röhögünk már. Hát ez biztos a 66-nak is köszönhető. Vagy mit tudom én. Viszont nem volt szárnya, csőre, tolla, farka, kloakája, viszont nem volt madár. Ma is azért még vannak poénok. Kell, hogy legyenek. Mert ha már egy jót röhögni se tudunk, akkor fölösleges az egész. Nem is a jó poén, valahogy a vége mindig poénra jön ki, vagy poénra jött ki. Ma már nem minden jön poénra. Ez biztos a kor. Hát meg a helyzet is. Ma már teljesen más a helyzet, mint akkor. És hát nyilván az én helyzetem is más. Itt gondoltam, hogy na majd most jön az alkotói korszak, nyugdíj, ráérek, és akkor összeszedem a dolgokat. Hát alapjában nem változott a helyzet. Ugyanúgy nem érek rá, mint eddig. De hát igen, azért elkezdtem előszedegetni a dolgokat. Ilyen jegyzetelős típus vagyok, hogy eszembe jut valami, akkor leírom. Persze két nap múlva fogalmam nincs, hogy azt miért akartam, de azért egy részéből születik mű. Megnyugodtam, igen, most egy kis nyugszi van ilyenkor. Ilyenkor az ember még az elengedés fázisába kerül majd. Jönnek a kötetbemutatók, ráncigálnak ide-oda. Én is törekszem ide-oda egy darabig, ez nem tart sokáig. És akkor majd utána akkor átgondolom, hogy akkor merre is vagy mi legyen. De most egyelőre boldogság.